Szörnyű álmom volt, és sehogy sem akart elmúlni. Az iskolák mindegyformák voltak, és fáradt, ideges tanárok tanítottak a gyerekeknek olyan krikszkrakszokat, amiket visszafelé kellett írni. Rovásírtásnak hívták, azt hiszem. Meg azt is tanították, hogy a dolgok régen nem úgy voltak, ahogy korábban tanították. Amikor ebben az álomban a gyerekek nagyobbak lettek, azt mondták nekik, kétkezi szakmát tanuljanak inkább, ne akarjanak diplomát, de munkahelyet már senki sem adott nekik utána. Diplomát csak nagyon kevesen kaptak, és nem azok, akik elég okosak voltak hozzá, hanem akik elég gazdagok. Ebben az álomban okos dolgok helyett, amit később használni tudtak volna, csak olyanokat tömtek a fiatalok fejébe, mint a rezsicsörtetés, a nemzeti koncentráció, meg fülkeforradás, és hogy nem leszünk harmat, vagy valami ilyesmi. De ebben az álomban a fiatalok nem akartak rezsiháborúzni, csak tanulni, dolgozni, saját életet és családot. És ezért nagyon sokan külföldre mentek, pedig sokszor visszafordultak, és nagyon szomorúak voltak közben. Ha nem ébredek fel időben, nekem is el kell mennem. Ugye? Elég volt, állítsuk meg a Fideszt, hogy a fiatalok igazi, nívós oktatást, tisztességes munkát, valódi esélyt kapjanak. 2014. április 6-a, Baranya 3-as választókörzet. Szavazz a baloldali összefogásra. Szavazz Losán Ferencre. Eljössz?